Na gyerekek, Volkswagen Touran 2012-es. Olyan gondok voltak, hogy világítás elmegy. Itt-ott. Szétszedtünk mindent, megnéztük komfortelektronika, megnéztünk minden földelési pontot, minden biztosítékot kimértünk. De hát ez kevés volt. Mint rájöttünk, ki kell venni minden biztosítékot a helyéről. Ugyanis ez a biztosíték itt. Be volt rohadva, be volt égve, az áramot átengedte, csak az ellenállása volt más. Úgyhogy azt cseréljétek ki, és minden meggyógyul. Tehát feleslegesen ne vigyétek szervizbe, meg költsetek rá. A csoki mindenkinek.